akkor jogod arra gyere, itt szegény egész szánt, ami ment. Buda Ilona, ablakba könyökle, hallja, hogy ellenség rabol a környébe. Csak eszébe jut a kincses küsládája, s kincses küsládáját únya alá fogja. Hajdon küslányát jobb kezén vezette, futkosó küsfiát bal kezére vötte. Mönnyön, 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 sűrű fenyves erdőn, e fölhagyott úton sütét röngetegőn. Hát, mint a hallaná lovag dobogását, s csak hamar letöszi a hajadon küslányát. Hajadon küslánya ilyen képen sira. Anyám, édesanyám, ne hagyj el az útba, essék meg a szíved, ne hagyj itt ingömet. Bizony itt hagylak én, lányom, tégödött, mert lány helyébe lányt ad az Isten, de pénzöm helyébe ingyen nem ad Isten. Mönnyön tovább, mönnyön sűrű fenyves erdőn, a fölhagyott úton sütét röngetegőn. Hát, mint a hallaná lovak dobogását, s csak hamar letöszi futkosó küsfiát. Futkosó küsfia ilyen képen sira. Anyám, édesanyám, ne hagyj el az útba! Essék meg a szíved, ne hagyj itt ingömet! Bizony, itt hagylak én, édes fiam, téged, mert fiú helyébe fiút ad az Isten, de pénzöm helyébe ingyen nem ad Isten. Mönnyön tovább, mönnyön sűrű fenyves erdőn, az elhagyott úton sütét röngetegőn. Míg eljut a végre egy szép tágas rétre, hát egy bivaltehen azon jó dögél le. Az idei bornyát szarva között hozta, a tavalyi bornyát maga után rítta. Ezt, hogy megpillantál Buda Ilona, a földre borul a keservesen sira. Keservesen sira, kárhoztatál magát. Az oktalan állat nem hagyja el bornyát. Istenem, Istenem, én édes Istenem, hát én lelkös lévén, hogy hagynám, gyerekem? Ava visszafordult a nagy fenyves erdőn, az elhagyott úton sütét röngetegőn. Csak hamar elérte, s oda nyújtá ujját, s híni kezdé szépen az ő kicsi fiát. Bizony nem mögyök én, mert nem voltál anya. Ha az lőttél volna, itt nem hagytál volna. Mönnyön tovább, mönnyön a nagy fenyves erdőn, a fölhagyott úton sütét röngetegőn. Csak hamar elérte, s oda nyújtá ujját, síni kezdé szépen hajadon küslányát. Bizony nem mögyök én, mert nem voltál anya. Ha az lőttél volna, itt nem hagytál volna. Hogy ezt így hallotta, ilyen képen síra. Immár olyan vagyok, mint út mellett a fa, aki ott elmenjön, ágaimat rontja, s hárba tapodja.